hogy jártál már korábban Makón, illetve hát mi volt az első gondolatod, mikor megtudtad, hogy itt kell majd fellépni? Hát a Makói Hagyma Fesztivál az mindig is vonzott engem, illetve meg akartam tudni azt, hogy milyen különlegességek vannak, milyen hagyma különlegességek vannak. Ugye Szegeden a paprika, Szentesre jöttünk egy étteremből, ott is ugye a paprika, ami unikum és a helyi különlegesség. Nagyon kíváncsian várom, hogy a koncert után körbe menjünk itt az árusok között, és nézelődjünk, hogy milyen különlegesek vagyunk. Nagyon sokat utazunk, fesztivál időszakok vannak, ugye, és egész életembe utazok minden hétvégén, és általában mindig éjszaka látok keveset a városokból, és tök jó, most nappali fényben ide jöttünk, és láttunk valamit Makóból. Ugye már nagyon régóta benne vagy a szakmában, milyen dalokkal készültél, milyen válogatással készültél a mai napra? Azokat a dalokat fogom előadni, amiket a közönség várt tőlem az utóbbi 10 év, 13 évben közönség kedvenc dalait, illetve az új dalokat is. Tehát egy ilyen elég színes repertoár lesz. Ha jól láttam, akkor 2010-ben adták ki utoljára albumot, 11-ben egy válogatás volt. Jelenleg most dolgozol-e valamin? Most jelenik meg a 13. szólóalbumom. Úgyhogy nagyon termékeny vagyok, nagyon sokat dolgozunk, alkotunk, és izgatottan várom a közönséget, hogy milyen lesz. Akkor mindig izgulok. Magam azt érjek egy kicsit, mert ez a 9. koncert a hétvégén, úgyhogy az utolsó. Megszoktad-e már, hogy ugye a nap minden órájában követ téged egy kamera? Hát meg lehet szokni ezt a kamerát, de nekem nem terhes. Tehát én szeretem azokat a munkatársaimat, operatőröket, rendezőket, szerkesztőt, gyártásvezetőt, felvételvezetőt, akik velem vannak, úgy válogatom meg, hogy pozitív szellemiségű emberek legyenek, akik nyitottak. És akkor nincs semmi gond, hogyha jó fej emberekkel dolgozol. Akkor egy nemes iga, egy könnyű iga a munka. Hogyha negatív, mit tudom én, ilyen szájhúzogatós, ilyen befordulós, introvertáltabb stábod van, akkor az nem jó. De hála Istennek a mi csapatunk mindig jó. És hát ugye most költöztél új lakásba, hogy tetszik, és arról lehet tudni valamit, hogy mi volt a költözés oka? Hát az, hogy kinőttük azt a lakást, nagyon kicsi volt, és sokkal nagyobban költöztünk. Ennyi tulajdonképpen. És hát hogy tetszik az új hely? Nagyon szép, nagyon imádjuk, szeretjük, nagyon szuper, Robi, minden. Azért sem